Muchas gracias, afición. Este para vosotros. ¡Sí! Nos, szevasztok srácok, én Strategosz vagyok, és ahogy láthatjátok, igen, ez egy motor. Tehát az van, hogy páromnak a testvére elment nyaralni, és ez az ő kis Keyway 125-ös motorja, amit kölcsön kaptam pár napra, mint ahogy tudhatjátok, mert streamekben meséltem. Ugye megvan nekem az A kategóriás jogosítvány, ugye ez a korlátlan motoros jogsi, és hát kölcsön kaptam ezt a gyönyörű szép kis járművet erre a pár napra, és hát nagyon élvezem. Brutálisan élvezem. Elment egy autó. Szóval nagyon élvezem, brutálisan nagyon élvezem. Nagyon jó motor, nagyon tetszik, és tök jó, hogy végre mehetek vele mindenfelé. Szóval fiúk, lányok, arra gondoltam, hogy mivel itt van ez a motor, fogok csinálni nektek egy-két ilyen vlogolós videót. Egy tuti fix lesz, azt már most éppen nézitek. Hogy lesz a második, azt nem tudom, mert ugye csak pár napig van nálam ez a gyönyörű szép motor. Úgyhogy majd kiderül, hogy hogyan alakul az időm, de ha minden igaz, akkor tudok csinálni még egyet. Isten igazából tegnap már vettem fel egy videót, de semmi se hallatszódik belőle, úgyhogy már egy új technikát próbálok ki. Remélem ezzel sikeres lesz a videófelvétel, és meg lesz az első motorvlogom. Itt a Bakony lábánál fogok kezdeni. Akik ismerősek a környéken, azok nagyjából tudják, hogy hol is vagyok. Úgyhogy csapjunk is bele. Nos srácok, fiúk, lányok, elvileg minden szupi szuper. Úgyhogy kezdjük is meg a motorozást. Arra gondoltam, hogy témának tökéletes lesz, hogy mégis hogyan gondoltam én azt, hogy nekiállok motorozni, és hogy hát leteszem végül is a motoros jogsit, stb. De elsőnek indítsuk el a motort, ugye elfordítjuk a kulcsot, szépen megvárjuk, amíg az üzemanyagpumpa bepumpálja az üzemanyagot, és akkor indulhat is a moci. Remélem azért lehet majd egy kicsikét hallani, és a szélzaj sem lesz túlságosan zavaró. A tegnapi felvételt sajnos nagyon tönkretette az is, meg a motornak a hangja is, de hát majd kiderül. Úgyhogy azt hiszem, hogy kicsit hallani azért a motort. Van egy kis hangja, ugye ez egy 125-ös Keyway, ez egy kis motornak felel meg, egy A1-es kategóriájú jogosítvánnyal lehet ezt vezetni. Úgyhogy hát húzni nem húz, el lehet vele közlekedni nagyon szépen. Városon kívül azért már úgy érződik, hogy nem nagyon akarja. Ha picit belassítasz 6-ba, akkor nem nagyon akarja visszaérni azt a 90-et, hogyha húzod, neki le kéne váltani, hogyha gyorsabban el akarnám érni, de hát amúgy rohadt jó az a motor, úgyhogy hallgassuk is meg a hangját, mert az viszont rohadt jó. Ja, úgyhogy elég baba hangja van a mocinak. Most lecsuktam a rostélyt, úgyhogy valószínű sokkal hangosabb lettem. Ahogy nézem itt a kamerát, hát igen, ez most jó hangos lett. De a rostély az nagyon fontos, ugyanis megvéd a sok bogártól, és hát induljunk is el. Fölmegyünk szépen a Bakony hegyekbe, és akkor mesélek nektek egy jót. Szóval srácok, igazából úgy volt ez az egész dolog, hogy évelején nagyon unatkoztam, és hát unalmamban úgy döntöttem, hogy hát mi lenne, hogyha leraknám én a motoros jogosítványt, nem ártok én azzal senkinek. Úgyhogy hát így is döntöttem évelején, tavasszal, hogy elkezdem a motoros jogosítványt, bementem ahhoz az iskolához, ahol a B-s jogsit is leraktam,
ugyanis ők foglalkoznak motoros oktatással is, és hát bementem, beszélgettem a nőcivel, aki ugye fogadott, hogy hát én A2-es jogosítványt szeretnék lerakni, és akkor mondta, hogy hát igazából megcsinálhatom az A kategóriát is, mert a 24. életévemet betöltöttem. Látom, közben ti meg az eget nézitek, úgyhogy erre majd néha oda kéne figyelnem. Sőt, tudjátok mit? Lehet, hogy majd mindjárt lesz egy technikai szünet. És hát mondta, hogy hát nyugodtan lerakhatom én az A kategóriás jogosítványra is mármint azt is megszerezhetem, mert meg vagyok 24, meg hát igazából, hogyha fel akarok ülni egy nagyobb motorra, akkor ugye az kell hozzá, mivel az A2 az korlátozva van 500 köbcentig. És hazamentem, gondolkodtam, és akkor végül is az lett az eredmény, hogy hát jó, akkor megcsinálom én az A kategóriát, hello, és hát akkor elkezdtem, online oktatás volt, online kellett megtanulni újra a Crest, nyilván amit már alapból tudtam, mivel ugye B kategóriás jogosítványom van, és hát ahhoz is ugyanaz a Crest van gyakorlatilag, mint a motoros jogsihoz. Hoppá, sikerült 2-esbe visszaraknom, jó lenne nekem az 1-es. A váltójával van egy-két probléma, de ezt így már meg is orvosoltam, hogy megállítottam a motort. Technikai szünet. Szia, kutyuli! Na. Elvileg minden tökéletes, megfeszítettem én ezt a kis anyát, ami a tartón van. Úgyhogy menjünk is tovább. Szóval ott tartottam, hogy ugye elkezdtem online a Crest újra megtanulni. Hát gyerekek, azt a Crest én megtanultam körülbelül 3 nap alatt, egy hétvége alatt bedaráltam az egész Crest, úgyhogy azzal túl sok problémám nem volt, csak aztán olyan gondok voltak, hogy sokat kellett várni a vizsgaidőpontra. Ugye fehérvári vagyok, Fehérváron vizsgáztam nyilvánvalóan, és hát elég sokat vártam arra az időpontra, mert szerintem egy jó 2 hét eltelt, és akkor bementem vizsgázni. Nyilván ott voltak az ilyen kis fiatalok, akik még csak a B-jogsira jöttek, és akkor tudjátok, ott izgultak, meg én meg csak ott átsorgok, hát gyerekek, én ezt amúgy is tudom, meg Jött a nőci, behívott minket, itt is nőci volt, mindenhol nőci van amúgy. Behívott minket, és akkor hát mondja, hogy ki hova üljön. Én voltam az első, akit leültetett, mert egyedül én csináltam A kategóriás jogsit, mentem az 1-es géphez. Elmondta, amit el kell, nagyon jó, minden fasza, nekiálltunk, megcsináltuk a Crest, a vizsgát. Hát én nagyon hamar végeztem vele, és amikor meglett a pontszámom, ugye úgy van, hogy 60 pontot kell minimum elérni a 75-ből, akkor mész át sikeresen a vizsgán. És akkor én láttam, hogy 74 pont, akkor így mondtam, hogy basszus, kicsit föl megszólaltam, és akkor ezt így hallották a többiek is. Gondoltam, biztos azt gondolják, hogy jó, megbukott, jó, gyors volt, elcseszte, megbukott, kész, ennyi punktum. És hát nyilván meglett, oda mentem a nőcihez, és akkor mondja, hát gratulálok, nagyon szép eredmény. Én meg mondom, hát oké, de az utolsó kérdés véletlenül elbaltáztam, ami az volt, hogy a kuplungnak mekkora lehet a holt játéka, és azt hiszem a 2-3 helyett 3-4-et, ez kicsit ráz, 3-4-et választottam, mint helyes válasz, de hát most érted, a kuplung holt játéka kit érdekel, amikor kint vezetsz az utcán? Senkit. Aztán meglett a vizsga, vártam egy picit, írtam egy e-mailt a sulinak, hogy kész a vizsga, szeretnék vezetni, és akkor megkaptam a választ, hát barátom, várnod kell, mivel ugye meg kellett várni, azt hiszem, vagy 15 vagy 20 fokos átlaghőmérsékletet, mert akkor lehet a motorozást megkezdeni kint a szabad ég alatt, úgy rendesen. Ugye a motorozás az 2 részből áll, egyszer van egy ilyen
hirtelen akarom mindig mondani egy ilyen ügyességi, amikor kivisznek téged a rutinpályára, tehát a rutinpályára kivisznek, és akkor ott megtanítanak mindenféle kanyarodásra, fékezésre, váltásra, meg ilyenekre, és felkészítenek a rutinvizsgára, ami 3 elemből áll, sőt 4. Van egy elméleti része, amit tudsz, be kell magolni, ennyi, kész, megvan, azt elmondod a vizsga elején. És akkor van 3 feladat, egyszer, hogy a motort kell 8-asba tolni, utána van egy lassabb feladat, ahol olyanokat kell csinálni, hogy bójákat kerülni lassan, fékezni, kisebb kört megtenni, visszafordulás, stb. Illetve van egy kicsit intenzívebb feladat, gyorsítás, akadálykikerülés, illetve van még egy olyan szakasz, ahogy gyorsítás és vészfékezés. Na, hát ugye jó pár órát ott kellett tölteni a pályán, amíg megtanulta az ember a dolgokat, illetve utána ezeket a pályákat begyakorolta. Azt nagyon kedveltem, én itt viszont most megfordulok, mert nem akarok fölmenni a 8-asra. Nem jön senki? Nem jön senki. Akkor mehetünk visszafelére. Szóval jó sok órát ott kellett tölteni, vettem plusz órát is, mert kellett, mert sokára kaptam vizsgaidőpontot, illetve ezeket a gyakorlatokat nem tudtam teljesen betanulni, mert kevés volt az óra, mert gyakorolnom kellett nyilván, hát nem vagyok én se a legügyesebb ember, hogy egyből a motorra születtem, meg ilyenek. Úgyhogy ja, megvoltak ezek az órák, nagyon szerettem. Ugye A kategóriát csináltam, amint már mondtam, úgyhogy egy nagyon szép 600 vagy 650-es Honda Hornetten ültem, ilyen 2006-7-es évjárat lehetett, nagyon szerettem. Ehhez a motorhoz képest az, gyerekek, az úgy megy, mint az álom, amin vezettem, tehát azzal úgy kellett elindulni, hogy fölengedted a kuplungot, semmi gázt nem kellett hozzányomni, úgyhogy az nagyon menő volt. Ezzel egy párszor lefulladtam, amire megszoktam, hogy ember, ez egy 125 köbcentis kicsi motor, ennek kell a kicsi gáz, hogy elinduljál vele. Aztán, hát igazából ott tartottam, hogy akkor megvoltak ugye ezek a gyakorlások a rutinpályán, és akkor eljött a rutinvizsga. Szépen elmentem a rutinvizsgára, lehetett előtte gyakorolni még egy kicsit, ezt a 3 vizsgafeladatot meg lehetett csinálni, illetve hát közben szóbeliztünk a többiekkel, hogy ki mit tud, mire emlékszik. És akkor megjött a vizsgabiztos, hát a vizsgabiztos egy ilyen kicsit öregebbecske férfi volt, aki ilyen Bud Spencerbe illő kis, nem tudom, kis kemény kitetovált fickó volt, így nem lehetett az arcáról sok mindent leolvasni, úgyhogy hát tiszteletteljesen álltunk hozzá a dolognak, meg hozzá is, úgyhogy végül is amúgy normális volt, mert nem faszoskodott velünk, ilyen szép szóval mondva. Úgyhogy végül is a vizsga az teljesen jól telt, sikeresen átmentem elsőre, és akkor utána jöttek azok, hogy a városi órák, amikor a városba kellett vezetni. Ugye ez úgy néz ki, hogy 2 motorost oktat egyszerre az oktató, kaptok egy fényvisszaverő mellényt, egy hevedert, nem is hevedert, egy ilyen kis mellénykét, amiben bele tudja rakni pluszba a walkie-talkie-t, illetve a füledbe benn van egy fülhallgató, és ez egy egyirányú kommunikáció, szóval ő tudta mondani, hogy mi mit csináljunk, de mi nem tudtunk neki szólni, hogy hé főnök, baj van, de ilyen karjelzésekkel lehetett neki szólni, hogy álljunk meg, nem jó a walkie-talkie, fogy ki az üzemanyag a motorból, úgyhogy igazából azok is meg lehetett oldani. És hát akkor a társammal róttuk a köröket Székesfehérváron. Voltak bakik nyilván, de nem voltak vészesek. Például az egyik emlékezetes, ami így megmaradt, hogy az Interspár mögött kellett egy egyívű megfordulást csinálnunk, és hát mondom, ugye az a feladat, hogy az első lehetséges pontnál legyen ez megcsinálva. Na hát az első lehetséges pont, az kérlek szépen egy egyirányú utca volt, és az egyirányú utcából nem mehetsz be csak úgy, mert volt kint egy behajtani tilos tábla is. Úgyhogy hoppá, elbukkanó. Úgyhogy én úgy gondoltam, hogy jó, akkor átmegyünk a második utcához, ahova már be lehet hajtani.
és meg lehet fordulni, és akkor szólt az oktató, hogy hello Dani, hova mész? Hát mondom magamban, nyilván ugye nem tudtam neki mondani, hogy mi a stájsz, miért arra megyek, amerre akartam. És akkor hát nyilván megálltunk, meg visszafordultam én is, és akkor mondja, hogy amúgy itt be lehetett volna menni, mert nem megyünk be az utcába, tehát a behajtani tilos nem fogjuk megszegni. Bocsánat, nem is egyirányú utca volt, csak egy sima behajtani tilos. Tehát nem megyünk be az utcába, csak az utca torkolatba megfordulunk. Ja, mondom, jó van, hát ezt, hogyha tudtam volna, akkor hidd el, megfordulok ott. Ja, volt egy ilyen kisebb baki, de hát igazából ez előfordulhat bárkivel, főleg amikor tanul. Amikor már magad vezetsz, úgyis tudod, hogy hova mész, meg hogy mit csinálsz, és nem fogsz az ilyen apró hülyeségekbe beleszaladni, mert ha meg akarsz fordulni, én például szeretek parkolóba megfordulni kocsival, illetve hát motorral könnyebb bárhol megfordulni, most is megfordultunk egy kapu bejáróba, úgyhogy ez már teljesen más tészta ahhoz képest, mint amikor van valaki mögötted, és neked van egy ilyen megfelelési kényszered, hogy a lehető legjobban teljesítsél és ne roncsál el semmit, főleg úgy, hogy közben követ a másik motoros, aki pedig lemásolhat, és hát csinálhatja a bakit. Amúgy van egy ilyen írott szabály, nem tudom, hogy le van-e írva, tök mindegy, hogyha az első motoros bakizik, de a második motoros úgy gondolja, hogy mivel bakizott az első motoros, ő nem követi őt, ezért ő cselekedhet helyesen, úgyhogy ő igazából teljesen jól cselekedett, mert ő megfordult abba a torkolatba teljesen normálisan, nem szarozott, mert ő úgy gondolta, hogy ott megfordulhat. Úgyhogy igazából ez így előfordulhat a motoros oktatások folyamán, illetve vizsgán is. Ja, nem tudtam amúgy, hogy ilyen szarútra jövök, na mindegy most már. Szóval igencsak jók voltak azok az órák a városba, mentünk mindenfele, autópályáztunk. Hát gyerekek, úgy képzeljétek el a 130-as tempót, hogyha nincsen a motoron egy ilyen kisebb plexi, egy kis, hogy mondjam, szélvédő, akkor titeket a szél úgy lecsavar abból a motorból, mint a sic. Elég annyi, hogy hátra nézel balra, hogy kielőzheted-e a kamiont, az úgy ki fogja fordítani a fejedet, meg olyan légellenállás van, hogy beszarás. Én is nagyon meglepődtem, meg nyilván a motoros társam is, aki mögöttem jött. Jönnek jobbról? Nem jönnek? Akkor mehetünk. Szóval, ja, úgyhogy ott nagyon meglepődtem, meg hát már a 90-es tempónál is olyan erők adódnak a légellenállásból, illetve abból, hogy mondjuk elmész egy fás terület mellett, ott megjön a szél, hogy így bedönti ám a motort. Ja, úgyhogy egy csomó mindent tök jó megtanított nekünk az oktató ott a városba is. És hát akkor eljött a vizsganap. Vizsganap lehetett még egy órát motorozni a városba, tudjátok, hogy bemelegedjünk, és akkor átbeszéltük a hirtelen előforduló mindenféle lezárásokat, és hát végül is mentünk utána vizsgázni, a vizsga 1 óra volt, kaptunk megint egy ilyen Bud Spencer-es fickót, ez most egy másik csávó volt, aki ugyanúgy elég komoly volt, meg szerintem már unta az életét is, hogy folyamatosan csak vizsgáztat, meg hogy megint nem csajok jöttek, hanem 2 faszi, és hát végül is, ja. A vizsga is nagyon jól telt. Kétszer hittem azt, hogy megbuktunk, amúgy bocsi, hogy ilyenkor megállok, de kicsit koncentrálok még erre a motorozásra, mert ugye nem szoktam még meg, aztán azért állok meg a beszéddel, amikor kanyarodok meg, koncentrálok, hogy jön-e valaki. Szóval, ja, nagyon jó volt a vizsga, kétszer azt hittem, hogy megbukunk, egyszer azért, mert a Gáz utcába, ez egy 30-as utca, 30-as zónába lévő utca, volt előttünk egy tanulóvezető, autós, aki neki állt parkolni. Én meg úgy voltam vele, hogy jó, oké, ezt megvárjuk, hát parkoljon be jobbra-hátra, nincsen ezzel semmi probléma, ugye én voltam elől, mint 90%-ba általában. És hát akkor már ott állunk egy fél perc, már úgy kezdtem érezni, hogy basszus, most már meg kéne indulni, mert nem lesz ez így jó. És hát akkor végül is pont rám szólt a fülemre az oktató, hogy Dani, van be és jogsit, tudod, hogy kell parkolni, menjünk már. Mondom, most buktam meg, mert nem előztem ki a parkolóautót. Nyilván amúgy segíteni is akartam neki, hogy nem zavarom azzal, hogy én ott
kacifántozok mögötte, meg kielőzöm, meg ilyenek. Úgyhogy tényleg azt hittem, hogy megbuktam, de nyilván ezt olyankor nem mondják a füledre, hogy jó, megbuktál, ennyi, hanem a vizsga végén majd a vizsga biztos elmondja, hogy mi a helyzet, mi a stájsz. És akkor mentünk tovább, és akkor mondta az oktató, hogy jó, akkor most jön a parkolós feladat nekünk. És hát szépen ugye az a feladat, hogy a lehető leghamarabbi, legelső helyre le kell parkolni. Okés. Parkoljunk le a lehető leghamarabbi, legelső helyre, ami hát leparkolt elém a társ is, meg a oktató is leparkolt végül, és akkor közben fordulok hátra, hogy úristen, én egy kereszteződéshez nagyon közel álltam meg, és rohadtul nincs meg az 5 méter, ugyanis van egy olyan szabály, hogy egy 5 méter távolságot kell tartani a parkoló autónak a kereszteződés torkolatától. Úgyhogy ezt jól megszívtam, és hogy én most buktam meg, nem is az előbb. Úgyhogy, mivel azt hittem, hogy megbuktam, ezért már így duplán csalódott voltam, hogy ej Dani, ennyire elcseszni egy vizsgát, nem hiszem el, hogy ilyen béna vagy. Aztán végül is, ugye végig kellett menni a pályán, mármint a városba, és akkor visszaértünk a vizsgatelepre, és hát mondta a fickó, a vizsgabiztos, hogy hát gratulálok, maguk nagyon szépen vezettek, megvan a vizsga. Hát akkora kő esett le a szívemről, hogy azt még szerintem a szomszédba is lehetett hallani, vagy valami. Ja, úgyhogy ott nagyon megnyugodtam. Aztán mondta, hogy hát igazából volt 2 kicsi apró probléma, amit úgy észrevett, hogy 2-szer figyelmetlenek voltunk. Mondom, én figyelmetlen? Mondom, biztos, hogy nem voltam figyelmetlen, mert mindenhol körbenéztem, úgy, ahogy azt kell. Mivel ugye bukós sisakba vagy, nem elég az, hogy szemmel körbenézel, mert azt hátul a kocsiba nem látják, hogy te szemmel körbenéztél, hanem forgatni kell a fejedet, mint amikor a haverokkal lementek a tengerpartra, és nézitek a csajokat. És hát forgattuk a fejünket elég rendesen, és akkor mondja az első helyszínt, hogy hát itt volt az egyik, hogy itt nem néztetek körbe, meg volt ez a másik, amikor a Budai úton lekanyarodtunk a KFC felé, és hát ott is körbe kellett volna nézni, de hát én körbenéztem, akkor már én voltam hátul, ugyanis volt egy előzés. Gyere csak! Ja, szóval ugyanis volt ott egy előzés, és akkor nekem mondta nagyon, hogy maga biztos, hogy nem nézett körbe, mert hogy én figyeltem önt. Na most erről a kereszteződésről azt kell tudni, hogy van ott egy rohadt nagy bokor, ahogy lekanyarodsz jobbra, és hát a bokor miatt nem látod se a bicikliseket, se a gyalogosokat. Szóval, mit csináltam? Duplán körbenéztem, öcsém, duplán, mert körbenéztem a bokor előtt, meg a bokor után is, hogy jönnek el, és rohadt lassan vettem be a kanyart is direkt, mondom, nehogy itt legyen valaki őrült, aki átszáguldozik a zöldön, mert ugye a gyalogosoknak is zöld volt. Aztán tudjátok, így magamba el voltam, jó, oké, persze, nem szólok bele, igazad van, csak írd alá a papírt, aztán hadd menjek a dolgomra. Ugyanis, ugye, mint ahogy mondtam, meg lett akkor a vizsga, úgyhogy boldogság volt a köbön. Itt meg kijöttünk Iszka-Szentgyörgyről éppen. Úgyhogy ja, aztán szerencsére online el lehetett intézni a jogosítványt, nem kellett bemenni az okmányirodába, úgyhogy ez azért nagyon szerencsés volt, nem lett volna jó sorban állni. Másnap délben már lehetett az ügyfélkapun keresztül igényelni az új jogosítványt, nyilván ilyenkor a régi az érvényességét veszti, úgyhogy meg lett igényelve a jogosítvány, és akkor a jogosítvány is megjött egy olyan héten belül. Szerintem nem is volt egy hét, csak pár nap, úgyhogy nagyon boldog voltam, és akkor már akkor jött a páromnak a testvére, hogy hát figyelj Dani, pont itt vagyok, itt van a motor, mehetsz vele egyet a városba, tudjátok, friss jogsissan. Ó, persze, hogy megyek a városba, hát ezért csináltam meg, hogy motorozhassak, nem csak az unaloműzésből, mint ahogy az elindult márciusba, és hát
tényleg nagyon boldog voltam, hogy megvolt a jogsi, friss jogsival szinte 1-2 napon belül már mehettem ezzel a motorral egyet Fehérváron. Nem is mertem nagyon elvinni nagyobb körre, mert nem akartam azt, hogy tudod, ott legyen nálunk órákat a srác, és akkor jó van, már azért mennék, nem gondoltam, hogy 2 órára elviszi a motort, úgyhogy egy ilyen jó 3-4 órát motoroztam még aznap, amikor ugye átjött hozzánk, úgyhogy tényleg most meg ugye itt van nálam ez a motor jó pár napig, úgyhogy most teljesen boldogság van a köbön. Ja, úgyhogy most minden fasza, minden jó. Közben azt nézem, hogy amúgy lehet, hogy nem hallotok semmit sem, mert olyan nagy a szélzaj, hogy kijöttünk 90-nel menni, 85-tel. Úgyhogy lehet, hogy jobb lenne, hogyha ilyen kis faluskákba mennék. Ja, de amúgy még annyit akartam elmesélni, hogy amúgy rohadtul nem olcsó ez a motorozás dolog, mert a jogosítvány is rohadt drága lett, mert amikor én autót vezettem, akkor 8000 forint volt 2 darab óra, most 10 000 forint volt 1 darab óra, 1 darab vezetés, ami azért brutálisan sok, ahhoz képest, hogy a jogosítványomat is ilyen 6 éve csináltam, 2017, 6 éve, ja. Tehát 6 éve van B-s jogsim, úgyhogy 6 év alatt nagyon megnőttek ezek a jogosítvány árak, legalábbis az óradíjak, és hát nyilván emiatt az egész. Meg hát ugye a motorozáshoz kell saját bukósisak, kesztyű, egy jackie, amiben benne vannak a protektorok, úgyhogy az se volt olcsó. Lehetett volna olcsóbb is, de én olyat akartam venni, ami biztos, hogy biztonságos, és minőségi áru. Úgyhogy egy jó 2 kilót ott hagytam, amikor bevásároltam. Ugye a motoros felszereléshez kell egy csizma is, egy magas szárú csizma, illetve kell egy térdvédő. Most térdvédőt én kaptam kölcsön, tehát azzal nem volt semmi gond. Meg bakancsom volt, azt elfogadta az oktató, hogy akkor jó van fiam, menjél a bakancsodba. Úgyhogy azokkal nem volt problémám, de hát a bukósisak, meg a kesztyű, meg hát a jackie az kellett. Úgyhogy a bukósisak az egy jó kis 100 000 forintos tétel volt, nagyon örültem neki, lehetett volna 30 ér is venni bukósisakot, de nekem ez tetszett, mert zöld színű, meg jobb minőségű volt, mint nyilván a 40 000-es. Úgyhogy ja, meg megvettem a jackit. A jackie az volt 80 000 forint, ez egy bőrjackie, nyári bőrjackie. Vannak benne protektorok, a hátprotektort kellett külön megvenni, az egy 10-es volt. Meg hát akkor még van a kesztyű, ez is protektoros kesztyű, védi a bütyköket, meg az ujjperceket, meg mit tudom én. Ez is bőrből van, nagyon tetszik, nagyon szeretem. Olyat vettem, amit szerettem volna, és ami véd is. Úgyhogy, ja, ez volt a ruházat, amit én vásároltam. Még egy motoros cipőt, azt fogok venni, meg fogok venni majd egy térdvédőt is, ami majd nyilván akkor lesz fontosabb, amikor saját motorom van, és nem csak 5 napig fogok motorozgatni. És hát, mint ahogy mondtam, ugye a jogosítvány se volt olcsó, mert 26 órát kellett vezetnem. Hát 26-szor 10 000 az 260 000 kapásból. És akkor a kreszt is újra kellett tanulni, ami 60 000 forint volt a vizsgadíjjal együtt. Pedig nyilván tudtam a kreszt, elég lett volna szerintem csak vizsgázni, csak mindegy, vannak jogszabályok, amik előírják, hogy x éven kívül, tehát hogyha megvan a jogosítvány, mondjuk a B, és mondjuk 2 éven kívül csinálsz egy másik jogsit, akkor újra kell csinálni a kreszt. Úgyhogy újra kellett csinálnom a kreszt, nem volt ezzel semmi probléma, megcsináltam azt is, meg hát akkor voltak még ezek a plusz vizsgadíjak, ugye a rutinpálya vizsgadíja, illetve a rendes városi vizsgadíj, az is, hát azok ilyen 10 000 forintos tételek voltak, de mivel kellett vennem plusz órákat is, ezért ha összeadok mindent, a 200 000-es felszerelést, meg a sok órát, meg a díjakat, akkor egy ilyen jó 550 000 forintba jött ki ez a A-kategóriás jogosítvány, és akkor lehet, hogy még csak alászámoltam. Úgyhogy, hát igen.
Úgyhogy ha motorozni szeretnétek, akkor bizony a zsebetekbe kell nyúlni, mert nem lesz olyan olcsó, mint amire azt számítotok. Illetve most már egy B-kategóriás jogosítványnál is ugyanez a helyzet, mert az is biztos, hogy rohadt drága, mert szerintem ott is megnőttek az óradíjak. Úgyhogy hát ja, úgyhogy erre számítsatok, hogyha nekiálltok valamilyen jogosítványt megszerezni, hogy az sajnos rohadtul nem lesz olcsó, de hát Magyarország jobban teljesít, előre megy, nem hátra. Ez van, ezt kell szeretni. Ja, úgyhogy igazából ez a története annak, hogy én elkezdtem motorozni, és ha minden igaz, akkor egy egészen szép helyre fogunk lassan kiérkezni, mert eljöttünk akkor végül is így Fehérvár Csurgóra, ahol van egy víztározó, de szerintem én rohadtul nem jó irányba jöttem, úgyhogy szerintem én mindjárt félre is állok és visszafordulok, és hát fölmegyek én a rendes utcán, mert én szerintem nem erre kellett volna jönni, úgyhogy én itt most megállok, mert jönnek mögöttem. Elengedem szépen, aztán, hogy mindjárt megfordulok itt ezen a kavicsos részen. Ja, hát persze, szar irányba jöttem. Na, jönnek balról, hátulról. Az a baj, gyerekek, hogy kicsit beállt a nyakam. Úgyhogy most balra nézni elég kellemetlen. Főleg, hogy a baloldali visszapillantó tükör az mögéd nem mutat, hanem inkább csak balra, hiába állítod be. Annyira közel van, hogy egyszerűen nem tudod megnézni, hogy vannak-e mögötted. De a jobb oldali, az szerencsére az jól mutatja, hogy mi a helyzet, mögéd is tudsz nézni. Aztán pont jöttek mögöttem, inkább eljöttem jobbra, mondom, nem szívózok. Se vele, se velem. És hát benne voltam a beszédbe is, úgyhogy persze, hogy rossz irányba jöttem el. Még nagyon-nagyon-nagyon óvatos játékos vagyok a motorozás terén. Mondjuk ez egy eléggé nagy lejtő így hirtelen. Annyira nem vészes, de a nem jóját én még nem voltam. Tehát még nagyon biztonsági játékos vagyok, nagyon-nagyon körültekintek. A kanyarokba is inkább visszalassítok, hiába van kint mondjuk a 70-es tábla, inkább lemegyek 50-re, nem akarok megcsúszni, főleg, hogy nem is az én motorom, nem kéne ezzel eltaknyolni, ráadásul hát nem is kéne alapból se eltaknyolni, nem csak a motor miatt, hanem hát amiatt is, hogy az nekem eléggé fájdalmas lenne, mert ez nem egy autó, ezzel lehet esni, hiába, hogy rajtad van a protektoros mellény, meg anyám kínja, bukósisak, ami fölfogja az esést, azért biztos fájdalmas dolog eltaknyolni, és nem a legkellemesebb. Úgyhogy, ha elkezdtek motorozni, fiúk, lányok, óvatosan, nem kell ökörködni, inkább menjetek lassabban, mint hogy kicsúszson alólatok a motor, aztán a susnyásba találjátok magatokat. Ja, itt kellett volna jobbra menni. Úgyhogy én most itt elmegyek szépen jobbra. Mármint akkor nyilván szinte szembe kellett volna jönni. A 4-es az nem lesz jó, 3-asba szépen földöcögünk, aztán az úgy teljesen jó lesz. Ja, igen, hát erre kellett volna jönni, nem kellett volna bemenni a falucskába. Ez a mi ösvényünk, úgy bizony. Ja, meg hát nyilván a vadakra is oda kell figyelni, még az utakra is. Például ez nem a legjobb út, és érzem, hogy azért kacsázik alattam a motor jobbra-balra, úgyhogy hát igen, nem a legjobb minőségű, voltak ilyen kis dőlések, meg mindenféle hülyeség. Na, azon lesz jó fölmenni, az egy köves út, ami tele van mindenféle ilyen rázókővel, hogy télen is föl lehessen menni a gáthoz. Úgyhogy ez fasza lesz motorral, szerintem én váltok egy 2-est, és akkor szépen lassan fölmegyünk. Jaj! Az kirázza belőlem az ebédet! Jaj, ez nagyon jó! A bukós csak pedig masszírozza a fejemet közben. Jaj!
Anyám! Ó, de meg is jöttünk. Na, ide akartam följönni, Na, hát gyerekek! Ez az utolsó pár méter nagyon tetszett nekem. Úgyhogy srácok, nézzétek, ez itt a csurgói víztározó. Remélem, hogy jó lett a hangminőség, és érthető, amit mondok. Nyilván ez majd a videó ellenőrzésekor ki fog derülni, úgyhogy lehet, hogy ebből a videóból ti nem is fogtok semmit se látni, mert egyáltalán nem lehet hallani, hogy én mit mondok. Úgyhogy ez majd kiderül. Úgyhogy azért, srácok, köszi szépen, hogy itt voltatok, köszi, hogy megnéztétek a videót. Hatalmas respekt nektek, mert a csatorna rohadt sokat nőtt, és ez nem csak az én érdemem olyan szempontból, hogy én hogy megcsinálom a videókat, meg a live-okat, de ti vagytok azok, akiket érdekel a téma, akik itt vagytok, néztek és támogattok. Úgyhogy jók legyetek, én Strategos voltam, sziasztok!